Élt egy faluban egy módos szász gazda. Csűre, hombárai, pincéje, padlása folyton tele voltak mindenféle jóval, és azon kívül egy néhány ezer forintja volt zsákba varva. Volt azonban egy bolondforma, buta, dologkerülő felesége, akit semmire se tudott használni. Mielőtt dologba indult volna a gazda, örökké hátrahagyta Szuszának. Menj át a szomszédasszonyhoz, nézd meg, mit csinál, s te is csináld azt. Által menjen Szusza a szomszédba, és ott ebben a fehér neműket tették lugzóba. Hazamenjen, fogja az ura csizmáját, báránybőr süvegét, és a lugzóba teszi. Sokat főhettek szegények a forró lúgban, mert mikor kiszedte onni, és levitte őket a patakra kimosni, a keze között szétmállott, és a patak vize mind elvitte. Hazajön a férje, és kérdi: hát te, Szusza, mit csináltál? Mondja Szusza, hogy mit csinált. Szegény ember jól megdöngette, és meghagyta, máskor jobban ügyeljen a szomszédasszonyra. Másnap a szomszédban a gazdasszony a disznóknak egy nagy cseverben moslékot csinált. Szusza meglátta ezt. Loholt, fogott vagy 10 zsák árpalisztet, és béj vele a kútba. Örvendett Szusza, dicsekedni fog vele az urának, hogy mennyi moslékot csinált. Amint az ura hazajött, elélyes állott vele rögtön. Tudja, Ekend, mit csináltam ma? Moslékot. Egy egész kúttal. Ne féljen, lesz a disznóknak elég. Mit csináltál? Te nem bolondultál meg? De biz az úgy volt. Szusza esment verés kapott, és megígérték neki, hogyha még egyszer így csinál, úgy kikap, hogy sohasem felejti el. Harmadnap a szomszédasszony édes káposztát főzött, és a szalonnát rakta reál. Szusza hazament, vett egy oldal szalonnát, felaprította, kivitte a kertbe, és ott a káposztafejekre rakta. Délbe jő haza az ura, és hát a kutyája a kertajtónál feküdt, meg volt dögölve. Kérdi az ember az asszonytól: te, Szusza, te mit csináltál a kutyával? Miért döglött meg? A bizony, a tolvaj mind megette a szalonnát a kertben, amit délre csináltam, és attól fordult fel. Néz be az ember a kamrába, nincs ott a szalonna. Mindjárt gondolt, hogy mit csinált Szusza, és úgy elpáholta, mint a 2 fenekű dobot. Az ember a pénzét egy nagy fekete bihalbőrben tartotta az ágy alatt, de ezt nem mondta meg a feleségének, nehogy azt is eltrafikálja. Azt mondta, hogy az egy bókuska, és mindig avval ijeszgette, hogyha valamit bolondot csinál, negeteti vele. Egyszer egy vándorfazekas vetődött arra. Szusza oda akarta adni neki a bókuskát, hogy ne kelljen tőle többet félnie. De mint élelmes asszony nem akarta ingyen adni, és megkérdezte, hány fazekat ad érte. A fazekas valahogy megsejtette, hogy mi van a bókuskában, és odaadta érte az összes fazekait. Szusza még örvendett, hogy milyen jó üzletet csinált. Mikor magára maradt, a fazakakat fölrakta a sövénykerítés karóira. Aztán a csuporkákat is fel akarta rakni, de nem fértek fel. Férkőzzetek, fazakak, hogy férjenek a csuporkák is. De bizony a fazakak nem férkőztek. Szusza mérgiben mind leverte őket a karóval, és helyikbe a csuporkákat akadta. Hazajön az ember, meglátja a cserepeket a földön. Mindjárt rosszat gondol, s kérdezte: honnan szerezted, Szusza, a fazakakat? Én bizony a bókuskát adtam értik, hogy Kent többet ne jezgessen vele. Az embert majd a gut ütte meg. Te látta, hogy bolond a felesége. Másnap jókor reggel elküldte Szuszát aratni, hogy otthon több kárt ne csinálhasson. Szusza kiesment egy sorróval a mezőre, s ott 10 órára learatott 3 kéve gabonát.
Ebből egy kuckófélét csinált magának, oda béhúzta magát, s elkezdett aludni. Otthon az ura hiába várta. Már csak utána menjek, nehogy beteg legyen a sok dologtól. Kimenjen a mezőre, néz erre, néz arra, itt sincs szusza, ott sincs szusza. Vajon hol lehet? Már éppen haza akart menni, mikor észrevette a 3 kévét. Arra felé menjen, s hát szusza ott orkol alatta. Látta az ember, hogy erre sem alkalmas szusza, s gondolkozott, hogy szabaduljon meg tőle. Hazafutott, hozott egy dézsa mézet, s egy párna tollót. Aztán végigöntötte szuszát mézzel, a tollót reáhintette és hazament. Felébredt szusza, nézi a kezit, nézi a lábát, s ümmöggetve mondja, a keze es szusza, a lába es szusza, s mégsem szusza. Sehogy sem tudta megállapítani, hogy valóban ő-e szusza. Végre elhatározta, hogy megkérdi az urától, hogy hon-e a felesége. Ha azt mondja hon, akkor ő nem szusza. Ha pedig nincs hon, akkor egészen biztos, hogy ő szusza. A házik elé érve elkiáltja magát. Hajjaj, János bá, honne a felesége? Hon, mi bajod vele? Így hát szusza megállapította, hogy ő nem szusza. Elkezdett gondolkodni, hogy ő vajon ki lehet. De ezt sehogy sem tudta kisütni, úgyhogy a végén egészen belébolondult a dologba, s úgy elfutott, hogy többet senki sem lát.